Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. Mivel a király többször is tárgyalt Károlyi Mihállyal, mindenki az ő miniszterelnöki kinevezését várta. Negyedik Károly azonban másképp döntött, és 1918. október 29-én Hadik János gróf lett az új miniszterelnök. Másnap, október 30-án a várakozásukban csalódott budapestiek utcára vonultak, a Károlyi vezette nemzeti tanácsot és a békét éltetve. A Nagykörúton, az Andrássy úton és a Rákóczi úton ezrek vonultak a szitáló esőben az Astoria szállóhoz, amelynek első emeletén a Nemzeti Tanács rendezkedett be, míg a 4. emeleten Károlyi és felesége lakott. A sajtó, a rendőrség, a postások, a távirászok és a matrózok után az esti órákban a Budapesten állomásozó katonaság is a tüntetés és a Nemzeti Tanács mellé állt, és sorra foglalták el a stratégiailag fontosabb pontokat. Az utcán egymás után tépkedték le az egyenruhák K&K-s jelvényeit és rangjelzéseit, a katonák pedig nem ellenkeztek. Így vált az októberi forradalom jelképévé a sapkarózsa helyére tűzött őszi rózsa. Az őszirózsás forradalom eseményeit az Est híradó stábján kívül a Schwarzenberg és társa, valamint a Pesti Napló híradósai is rögzítették. A fennmaradt filmek alapján követhető nyomon az 1918. októberének végén történt forradalmi események csaknem valamennyi mozzanata. Az egymást követő események hatására másnap, október 31-én csütörtök reggel 8-kor József főherceg az uralkodó megbízásából kinevezte Károlyi Mihályt miniszterelnökké. Hadik János 2 nappal korábbi megbízatását pedig visszavonta. Az Est film operatőre ott volt az újdonsült miniszterelnök kinevezésekor, a ma már nem létező főhercegi palotánál, mely a várbéli Szent György téren, a Sándor palotával szemben állt. Károlyi kinevezéséről az emberek akkor szereztek először tudomást, amikor a szocialista pártvezetőség autója reggel végigrobogott a városon, és annak utasai az ablakon át kiabálták a hírt. Ekkor többen az Astoria elé mentek, ahol Lovásy Márton, a Nemzeti Tanács vezetőségének tagja, fél 10-kor a szálló erkélyéről hivatalosan is bejelentette Károlyi kinevezését. Hangját azonban nem lehetett hallani, elnyomta azt a tömeg állandó éjjenzése és éneklése. Az eső ellenére is óriási tömeg gyűlt össze a mozgalom központi helyszínének számító útkereszteződésnél. A gyárakban, műhelyekben aznap már nem is vették fel a munkát, és az üzleteket, kávéházakat, vendéglőket is bezárták. Egy idő után a villamosok sem közlekedtek már, Budapest népe egy emberként az utcán ünnepelt. A tüntetéssel szimpatizáló katonák még előző éjjel felvonultak az Astoria elé, ahol gépfegyverekkel biztosították az épület védelmét. Hajnalban tűzpárbajra is sor került, amikor a csendőrség tüzet nyitott az Astoria épületére. A támadókat azonban leszerelték, sőt, később ők is csatlakoztak a forradalmárokhoz.
A Kossuth Lajos utcában az Astoria védelmére több helyen is géppuska állásokat létesítettek. A szállóban és a környékbeli épületek ablakaiban is több gépfegyveres őrizte az Astoria nyugalmát. De a Rákóczi út és a Múzeumkörút sarkán lévő régi Nemzeti Színház félig lebontott épületének ablakaiba is géppuskások költöztek. Még aznap délelőtt a főváros tanácsa a polgármester vezetésével csatlakozott a Nemzeti Tanácshoz, és átengedte számukra a központi városházát. Az átköltözés után az Astoriában felszabadult helyiségeket az éjszaka folyamán megalakult katonatanács vette át. A Nemzeti Tanács vezetősége új székhelyén, a Városházán ugyanaznap a délelőtti órákban. Károlyi reggeli kinevezése óta a Nemzeti Tanács legfontosabb feladata az új kormány összetételének kialakítása volt, mely délre el is készült. Ezzel egy időben délelőtt 10-kor a mai Bródy Sándor utcában a régi képviselőház üléstermében több száz katona gyűlt össze, hogy megszervezzék a közbiztonságot és a rend fenntartását. A gyűlés résztvevői ezután a térparancsnokság Verespálné utcai épülete felé indultak, hogy megalakítsák a rekvirált gépkocsikkal megerősített járőrszolgálatukat. Útjuk a Kossuth Lajos utcán át a Ferenciek tere irányába vezetett. Útközben minden katonát csatlakozásra szólítottak föl, aki nem volt hajlandó felesküdni a Nemzeti Tanácsra, azt letartóztatták. A katonaság eközben az utcákon céltalanul cirkáló autókat is lefoglalta, és beterelte a térparancsnokság udvarába. A Nemzeti Tanácshoz csatlakozott katonai csapatok még az előző napon éjfél körül vérontás nélkül foglalták el a térparancsnokságot, melynek udvara másnapra már zsúfolásig megtelt katonákkal. Az utcáról rekvirált autók fellobogózott járőrkocsikként gördültek ki a térparancsnokság kapuján. Egy nagy bútorszállító vadonatúj bakancsokat hozott, amelyeket a katonák között osztottak szét, de a civileknek is jutott belőle. A főpostát is előző éjjel szállták meg a tüntető katonák, akik a Városház utca felől vontak kordont az épület köré. A 23 éves hivatalnok a harmadik volt Tisza István sikertelen merénylőinek sorában. Az október 16-án elkövetett tettéért bebörtönözték, majd a forradalom napján a déli órákban a tömeg az Alkotmány utcai törvényszék elé vonulva követelte szabadon bocsátását. Kisvártatva katonák hozták ki vállukon lékait, katonai autóba emelték, s az utca örömújjongása közepette vitték a Nemzeti Tanács elé.
Éppen ezen a napon kora este egy máig ismeretlen negyedik merénylő 2 pisztolylövéssel ejtett halálos sebet Tisza Istvánon. Ugyanaznap délután rögtönzött népgyűlést tartottak az Oktogonon a Radikális Párt székháza előtt, melyen bejelentették az új kormány megalakulását, és ismertették az új miniszterek programját. A budapesti fogolytáborokban lévő orosz katonák szintén gyűlést tartottak azon a napon a délutáni órákban. A Radikális Párt Oktogonon levő székházánál a tüntetők ígéretet kaptak, hogy a Nemzeti Tanács a legemberségesebb módon fogja kezelni helyzetüket. Másnap, november 1-én délben újra összegyűltek ugyanott az Oktogonon, hogy bejelentsék, csatlakoznak a Magyar Nemzeti Tanácshoz. Linder Béla hadügyminiszter előző éjszaka kiadott parancsára november 2-án délelőtt 11 órára mintegy 4000 magyar katonatiszt sereglett az Országháztérre, hogy ünnepélyesen felesküdjön a népkormánynak. 3:11-kor már 2000 főnyi csoport gyűlt össze a tisztekből a Tágas téren, s folyamatosan érkeztek az újabb csapattestek. Özönlöttek a katonatisztek a város minden részéből, sapkájukon fehér virág és nemzeti színű szalag. Régi bajtársak akadtak itt egymásra, akik valamelyik harctéren együtt küzdöttek hónapokkal vagy évekkel azelőtt. A volt császári és királyi 6. nehéz tüzérezred tisztjei hatalmas piros-fehér-zöld lobogóval vonultak föl. A nemzeti színű selyemzászlót egy százados vitte. Az Országház ráccsal elzárt széles főlépcsője előtt a tisztek nagy négyszöget alakítottak ki. Az első sorokban tábornokok, törzstisztek, vezérkariak és egyszerű csapattisztek álltak. Tizenegy után pár perccel érkezett meg Linder Béla tüzértörzskari alezredes, a magyar népkormány hadügyminisztere, civil ruhában, fekete kabátban, puha kalapban. Polgári öltözéke miatt a tisztek először fel sem ismerték legfőbb parancsnokukat, de amikor szárnysegédjével az általuk alkotott négyszögbe belépett, tomboló lelkesedésben törtek ki. Linder először arról beszélt, hogy a világháborúba egy hamis rendszer kényszerítette bele az országot, hamis jelszavakkal, hamis célokért kellett küzdeni. Rendre és nyugalomra intett mindenkit. A tömeg kívánságára ezután az Országház lépcsőjén folytatta beszédét, amely alatt megérkezett Károlyi Mihály miniszterelnök és Jászi Oszkár nemzetiségi miniszter is. Ekkor hangzottak el híressé vált szavai, amit a tisztek lelkes esküszünk felkiáltásokkal üdvözöltek.
E pillanatban repülőgépek jelentek meg az országháztér fölött 50-60 méter magasságban. Ott keringtek a tér felett, és nemzeti színű röpcédulákat szórtak a tömegre. Az egyik operatőrnek ekkor véletlenül sikerült az Est-híradó szerkesztőjét, Tarján Vilmost is megörökítenie, amint épp egy másik operatőrnek kiabál, akinek szemlátomást sehogy nem sikerül közelebb jutnia az eseményhez. Pista! Gyere ide gyorsan! Következett az eskütétel. A katonák már készültek kivonni kardjukat, Linder azonban arra kérte tisztjeit, hogy fegyverek helyett szívükre tett kézzel esküdjenek fel a népkormányra. Az eskütételt követően Károly lépett a honvédek elé. Mielőtt beszélni kezdett volna, a zenekar a himnuszt kezdte el játszani, amit a jelenlévők együtt énekeltek. Ezután megtartott beszédében lelkesíteni próbálta a katonákat, majd a nemzeti dal refrényével zárta gondolatait. Az esemény lezárásaként a katonabanda a Marseillaist és a Kossuth nótát játszotta el, miközben a tömeg Károlyt és a köztársaságot éltetve oszlani kezdett. A tisztek lassan megindultak a belváros felé. Az operatőr az Alkotmány utcán egy kocsi tetejéről fényképezte a Nagy Ignác utca sarkánál tartó menetet. A tömeg először a központi városháza épületében működő Nemzeti Tanács elé ment, ahol Hok János beszélt hozzájuk. A katonák lelkesen éjjenezték a kormányt, majd a menet a Radikális Párt székháza felé indult, az Oktogonra.
Az Andrássy út torkolatánál készült felvétel egyik érdekessége a föld alatti állomások szecessziós lejárója, amely két oldalt látható. Amikor a menet az Andrássy úton kibontakozott, vígbakanótákba kezdtek a tisztek. Fél egykor ért a menet a Világ című napilap szerkesztősége elé, amely elsőnként állt a forradalom mellé. A zenekar elhallgatott, 3-szor meghajtották a lobogót és éltették a világot, a független Magyarország sajtóját. Szemben a radikális párt oktogonon levő épületének erkélyéről több szónok is lelkesen üdvözölte a tömeget. Ugyanaznap, november 2-án délben a királyi megbízott, aki 2 nappal korábban 4. Károly jóváhagyásával kinevezte az új miniszterelnököt, fiával, mint a magyar haza egyszerű polgárai hűségesküdtettek a Nemzeti Tanács elnökének, Hok Jánosnak. A munkásság másnap, november 3-án vasárnap délelőtt hatalmas népgyűlést tartott az Országház téren, s felesküdött a Nemzeti Tanácsnak. Ennek a munkásgyűlésnek érdekes eseménye volt Henczy, osztrák generális emlékszobrának megrongálása. A debreceni születésű Heinrich Henczy vezérőrnagy a császári hadsereg egyik vezetője volt, aki az 1848-49-es szabadságharc idején Budát védte a magyar honvédekkel szemben. A szabadságharc leverése után a Szentgyörgy téren felállított 22 méter magas emlékműve a megalázás jelképévé vált a magyarok számára, több ízben fel is akarták robbantani. Csaknem fél évszázadig állt a várban a Pestet rommá lövető osztrák tábornok obeliszkje, amit végül 1899-ben a hűvösvölgyi hadapródiskola udvarára száműztek. Itt esett neki 1918. november 2-án egy tolnai Károly nevű kereskedő, aki a Nemzeti Tanács megbízásából előbb nagyobb darabokra szerelte szét a márvány elemekkel díszített öntött vasszobrot, majd egy hatalmas vaskalapáccsal megpróbálta szétzúzni az egyes darabokat. A szobor jellegzetesebb és kifejezőbb darabjait vitte másnap magával a parlament előtti gyűlésre, hogy mindenki előtt számoljon le végleg a magyar szabadság eltiprójának emlékével. A szobor többi darabját a Károlyi kormány később egy gyermekvédelmi egyesületnek adományozta, amely 1920-ban az Ernst Múzeum árverésén értékesítette a mellékalakokat, míg a maradékot beolvasztották.
A fennmaradt mellékalakokból néhányat ma a Hadtörténeti és a Budapesti Történeti Múzeum őriz. A császári és királyi Dunai Monitorflotilla a forradalom hatására teljesen magyar kézbe került. A hadihajók nemzetiségi tisztjei a magyar felkelés hírére elhagyták hajóikat, mert a legénység nem akar tovább maradni az Al-Dunai hadszintéren. Minthogy csak magyarok maradtak a hajókon, az osztrák udvar célszerűnek látta a flotillát teljes egészében a magyar államnak átadni. A 12 hajó november 6-án érkezett Budapestre. A hazatérő tengerészeket Linder Béla hadügyminiszter üdvözölte az óbudai kikötőben, kinek lelkesítő szavai után mindannyian felesküdtek a népkormánynak. Andrássy Gyula, a Wekerle kormány lemondása után megválasztott külügyminiszter, az osztrák-magyar monarchia nevében küldte el október 27-én külön békeajánlatát az Amerikai Egyesült Államok kormányának. Sokan megkésettnek tartották ezt a kísérletet, mondván, vagy korábban kellett volna megtenni, vagy csak Magyarország nevében. A békeajánlatra 3 nap múlva még nem érkezett válasz Wilson amerikai elnöktől, így a megoldást végül az őszi rózsás forradalom hozta el, s az annak hatására megválasztott népkormány, mely november 13-án írta alá a fegyverszüneti egyezményt.